éjfél után a város alszik, én ébredek. Mehet! Éjfél után 18 éve nyomom 3 műfak a vállon, de ha hazaérek, tesó, én a sorsomat váltom. A mokos kerék darál a szemem alatt karika, de vár a pro stream, a fény és a technika. Ledobom a melót, felveszem a koronát, 6-600-as kártya hajtja meg a katonát. Két PC zümmög, ez a váram és a bástyám, itt nem a főnök diktál a monitoros rácsnál. Én vagyok a holló, az éjszaka lovasa, a sötétből jövök, de a fény a célom vasa. Réven a nevem, a quest az utam, a nézőim a falkán, velük fut a futam. Szárnyalok a pályán, a lobby már ég, réven vagyok, a sötétség is elég. Nulláról indultam, nem kaptam tálcán, két gép zümmög a falaknak a rácsán. Varkóval tolom, ő a stabil bástya, nincs menekvés, a pörög a kártya. Immár a lobbyba fedezzük egymást, nem adunk esélyt, ne tűrünk el nyomást. Már a testem fáradt, a lelkem a toppon, átgázolok minden akadályon és gáton. Tollam fekete, a szándékom tiszta, aki egyszer belép ide, nem fordul vissza. Halkul a világ, csak a kék switch kattan. Csapás! Mérők! Szárnyakat fel! Szárnyakat fel! Szárnyakat fel! Szárnyakat fel! Levelap kezdődik a menet, réven a live-ban a stream veletek mehet. Na, sziasztok srácok, sziasztok, szép jó estét mindenkinek! Harmadik game az este folyamán. Na, KONA, ez 2017-es game, elvileg 1970-ben játszódik, ahol egy Carl Faubertet alakítjuk, akit egy bányász településre küldenek rongálás ügyben, majd elzár minket a hó, és egyre különösebb természetfeletti jelenségek és eltűnt emberek nyomába fogunk majd kutakodni, úgyhogy ennyit tudok egyelőre a játékról. Elvileg egy egész hosszú gameplay-je van, de vannak automata mentési pontok, és kézileg is lehet menteni, úgyhogy nem esünk kétségbe, ha nem fér bele a mai adásba, ami valószínű. Legalábbis, ha csak azt nézem, hogy a normál felfedezési idővel ír 8-10 órát, de akár 12 óra plusz is lehet a játék, úgyhogy megnézzük. Én ezzel már régóta szemeztem, nem néz ki rosszul ahhoz képest, hogy 2017-es, úgyhogy belecsapunk a lecsóba. És én még nem játszottam vele. Szóval ez itt a legfontosabb része a dolognak. Carl Faubert sought information for a living. That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. William Hamilton, a rich industrialist, had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. Nothing to write home about. Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done. Ah, de legalább mi vezetjük az autót. They had set up to meet at the general store, his client's business. Well, actually the entire village had William Hamilton's name written all over it. When the roads were bad, muddy, or snowed in, it was customary around these parts to close them off. But it was also customary to ignore those signs entirely and drive there anyway. Yeah. Hamilton never mentioned a road blocking barrier.
Why was it needed here in the back of Beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it. Still not a soul in sight. There was no point in waiting any longer. Carl had to figure this one out by himself. És van mentett is a játék, nagyon jó. Hamilton no doubt knew who managed the barrier. Carl wanted to give him a call, but that would have been too easy though, as sure enough the line was acting up. Az elég ijesztő. Na. Van inventory? Van. Hogy ne lenne? Napló, felszerelés, elfogyasztható, tárgyraktár, beállítások, térkép. Azt a kurva eget. Ez ekkora izé? Térképrendszerrel bír ez a játék. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. Ehhez érgünk. William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here. The local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others an aging Englishman who would do anything to further his fortunes. And those ones hated him enough to go on about scheming against him. Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target would become the man himself. Azt a kurva eget. Néhány órával később. Carl needed to get out of there. The cold and the pain required urgent care. Pár óra alatt azért leesett a hó. No problemo. The driver had taken off. It was still best to check it out and leave nothing to chance. Carl needed help. Na igen. It was so cold. Already Carl did not feel his toes anymore. Isabel fényképe. Jaj, de szép. Such heart-wrenching Nordic Jó, várjál már. that was. But Carl didn't care much about flowery language. Ó, te. Polaroid film. Nem.
Dokument, Izabel fényképe, azaz. Izabel, te adtál mindenek értelmet, amikor eltűntél veled együtt az erkölcs, és odaveszett, óvnám én azt a széltől, az árapálytól, a jégtől és a hóvihartól is. Hát jó. This deep in the country, his last hope was to find an abandoned garage or a farm by the roadside. His life depended on it. Na. Even better than he had hoped. Carl Faubert had succeeded once more, and was now on his way to new adventures. Tízgyújtás. Kéne gondolom én fa. Azt láttam itt oldalt. More materials were needed to stir up the flames. Ja, nem itt van. Meg már nem fagyunk. Na, hogy... Ezt most mi? Így induljunk meg.
Nem tudom, mi van. Ja. Meg kéne gyógyítani a sebeinket. És hogy gyógyítunk? Na? Gyújtós. Carl, ever diligent in his work, always carried his log on him, in which he scribbled down thoughts and leads alike during the course of his investigations. Ott az első segélydoboz, bazd meg. Segítség nélkül. És onnan szedek én itt segítséget. De próbálok arra tovább menni, hát ha enged. Nem fog engedni. Toronyban nem volt semmi.
De megnézzük hát, ha... Na. Menjél már. Hogy hívják én itt segítséget? Láncom van. Zárt fémdoboz. Ez egy jó kérdés. Felszerelés, nem. Seblámpa, nem. Térkép. Kunyhó. Vegyes bolt. Eldött, az kurva messze van. Nem enged a játék tovább. Valahogy csak a kocsit kéne kirángatni. Hólánc, bazd meg! Ó, te! Itt szart se látni, bazd meg. Spread out on a few acres of untouched forest, bellowing caribou, everlasting snow, and undefiled lakes. The Manistan region was no tourist hub. It was said to have been populated for millennia by Cree people, and ever since the industrial era, by the metal mining industry. Ott mi van benn? Na ne! Azt hittem, bazd meg. Hey. Now wasn't a good time to wander about. Hamilton was still out there. Akkor ide még nem tudunk.
Menni kell tovább. The truck was running on fumes. Good thing that the general store was close by. Ez így tölti be a pályát. Hát jó. Something fell to the bottom of the box. Carl had no trouble recognizing his employer. He had been killed. There was no need to be a detective to figure that out. But only a detective could have noticed that the killer had to have been very close, that the fatal blow had been given before the victim even realized. Carl felt a chill down his spine and had a terrifying realization. If Hamilton was dead, then who was going to pay him? Legalább üzemanyag ingyen lesz. Ismeretlen eredeti konzervek. Jó nagy itt a rumli. Jó. Közünket nem izgat. Ez is egy szaros szórólap. Pénztárgép kinyitása, üsse be a zárat, minimum 2 számjegy, nyomja meg az eladás gombot, fordítsa el 2-szer a kart. Minimum 2 számjegy. Maintaining his composure, Carl recalled something from his military training. Wolves always stay away from populated areas. Wait, was it about bears? An explosion suddenly occurred outside. Minimum 2 számjegy. Csinálja meg az eladás. Postafiók kulcsa. Jó, most melyiket lehet itt kinyitni? Sem.
De nem ehhez vettük fel a kulcsot. Felszerelés, nem. Tárgyraktár, kulcs. Szeretném, ha tudnád, hogy nem vagy több, mint egy bandita, egy rabló, egy személygyűjt, egy vipera, egy pióca, egy szörnyeteg, késszerítasz a torkomhoz, egy rossz szem. Ez nagyon rossz nekem, de... Pont. Jó. Kocsi van benn. Nézzük meg, hogy tudunk-e tankolni. The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Yeah. The murder weapon. What was that doing there, Carl wondered. Hamilton must have been determined to keep some information secret to post this key. Shame he got unlucky. Everything made sense now. Mint ő felsége polgára, a világ szabad gazdasági kalmárai megfelelő hatósághoz kell fordulnom. A legrosszabb pont ebben a pillanatban történik. Nem tudok erről hosszasan írni, de azonnal segítséget kell kérjek hazámtól. Clever, but not enough. That's what happens to ordinary people playing spy. Ja, de most mi ezzel a baj? Ja? According to that log, it seemed like the whole village owed some money to the general store. Carl was far more interested in the bunch of nearby addresses he had just gotten his hands on them. Carl knew that Gilles Lachance was in charge of the general store. That made him one of Hamilton's employees. A very angry employee, as Carl could plainly see. Jó. Sherry bor. Ez minek nekünk? Na, ezért nézzük már meg. The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. Ja. Előbb a boltot, ezt neki kapcsoljuk. Térletfali óra. Még a főkapcsolót is le kell kapcsolni meg fel.
A radiator without power is as good as a wood stove without logs. The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Jézus. Törékenyek. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Rá kéne jönni, hogy kell azt a szart bekapcsolni. Úgyhogy jó is legyen. Carl was no electrician, but he could identify a wiring problem when he saw one. Ja, hogy alapból nem is volt jó a cucc. Most elvileg. Surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Megint ki kellene nyitni azért a pénztárgépet. Már nem hiszem, az csak ezért kellett. Elvileg, ha jól csináltam a dolgot, akkor most jónak kéne, hogy legyen. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Ó, te! Eszékbe is kellett indítani, jó? The punks wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. Mit The poor csinálják thing még? was out of power. Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold.
Elvileg most jónak kéne legyen. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Mi a baj? The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. Wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. The crowbar was stuck under the lift. Notwithstanding Carl's imposing stature, car lifting wasn't part of his skill set yet. Oh, no. Srácok, nem szenvedek most egyelőre. Nem vagyok abban az állapotban. Hát kárbotalanítani. Mindegy, mentünk egyet, aztán megnézzük, hogy mi a helyzet ezzel a gémmel. Legközelebbi kipihentebb alkalommal. Csak rá kéne érnem, hogy tudok menteni. Napló. Nem. Tárgyaktás. Nem. Hogy lehet ebbe menteni? Nem, idő van, csak fölmenni. Ó, mindegy, mindjárt kiderül, honnan folytatjuk. Nem vagyok ma abba a paszba, hogy jó legyek. Honnan tölti be? Ó, vegyes volt. Oké. Nekem megfelel. Na, srácok, jó, nem volt egy nagy betekintés, de legalább belenéztünk, úgyhogy én köszönöm szépen a figyelmet. Aztán majd a legközelebb alkalommal folytatjuk. Igazából már csak holnap leszünk itthon, aztán kezdődik a jó délelőtt, úgyhogy maximum ilyen rövid streamek, ha beleférnek. Aztán meglátjuk, hogy alakul a szitu.
Úgyhogy így ennyit tudok nagy vonalakban mondani. Ez meg elvileg egy egész hosszú game, de hát, hogy nézem, elég összetett. Mindent is kell csinálni egyszerre, én meg már hulla vagyok. Na, sziasztok! Réven a város még alszik. Város még alszik. Nulláról indultam, csak álmaim voltak meg. A célom még, mint a tűz, sose győz le a rettegés munka. Elbasz a mókus kerék, a boller a kódot a szem alá. De a családom arcát látom, mielőtt még megindulna a peremel. A karrierem egy folyosó, a holtak házának végén, ahol a sötétség, a barátom és a félelem, a kísértésem mégis. Életbe felkapom a hercetek, mint az a korona. Ez az én birodalmam, a sötétség az otthonom. Láttam arcokat jönni, azt hittem barát mind. De az út szelektált, a hamis könnyen elszállt, mint a hinta. Másképp látom a világot, a többé meg csak néz. Nem az áramlaton úszom, én vagyok a szél, aki feszít. A holtak sikolya visszhangzik, de adom tiszta a lélegzetem. Nem adja fel a fáradtság, igen megállás nem. Mert a holló a éven, az éjszaka lovasa keresi a fényt. A sötétségben a rend, mint a holtak között. A szárnyaim eltakarnak mindent, amit a világ látni akar. De a szívem a játékban él. Mert ott vagyok otthon, ott vagyok igazi mindenütt. Felrepülök egy másik világba, egy másik életbe, ahol a valóság elványul, és csak a kódot írtél magak élnek. És a hangom a mikrofonon keresztül egy szellem. Egy hang, ami a csendből kiemelkedik. A győzelemért, a játékért, a túlélésért. A nevem réven, a szárnyam a képernyő, a szénotom a halál. Nem keresek pénzt, nem keresek hírnevet, csak a belső békémet. Ez a hobbi, ez a menekülés, ez a terápia, ez a védelem, ahol a szörnyek, a barátaim és a félelem. Csak a játék része, a szemed előtt a képernyőn egy másik ember él, aki merészen néz szembe a sötétséggel, és a lát is leküzdi. A nappal, a kajca, a munkával, a család, a felelősség. A szívem egy tűzde, a lelkem szabadon, rég a stream megy. A szárnyak, a tetoválás, a holló, a szimbólum, aki soha nem adja fel, aki soha nem menekül, aki szembenéz a legmélyebb sötétséggel és belelúg, hogy tudja ki a harcos fájdalom átalakul, erővé lényegül át, nem temet el, hanem visz tovább a célok felé az éjszakán át. A családomért éneklük az erőm, a páncélom a csendes háborúban, minden egyes lépésem értük a rideg valóságban. Mert a holló a éven, az éjszaka lovasa keresi a fényt. A sötétségben a rend, mint a holtak között. A szárnyaim eltakarnak mindent, amit a világ látni akar. De a szívem a játékban él. Mert ott vagyok otthon, ott vagyok igazi mindenütt. Repülök egy másik világba, egy másik életbe, ahol a valóság elványul, és csak a kódot írtél magak élnek. És a hangom a mikrofonon keresztül egy szellem. Egy hang, ami a csendből kiemelkedik. A győzelemért, a játékért, a túlélésért. Yeah. A tollak hullám Réven